Az égről teljes fényét rámveti a napgolyó, és káprázik szívem. A múltba tántorodnak képei. Átkelnek fagyon, tűzön és vízen. Finta Éva költészetéből kapott ízelítőt a hallgatóság a nyíregyházi Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtárban tartott Ratkó díj átadáson. A beregszászi születésű József Attila díjas alkotó nem csak az irodalomban, hanem a képzőművészetekben, zenében is jártas, sokoldalú művész, aki már korai kamasz éveiben is rajongott Ratkó József verseiért. 12 éves korom óta úgymond híve vagyok Ratkó József költészetének. Ezt a rajongásomat bátran nevezhetjük annak magyar tanárnőnek, a beregszászi Drávai Gizellának köszönhetem, aki személyesen is ismerte Ratkó Józsefet, Váci Mihályt, levelezésben állt velük, meg is látogatta őket. Úgyhogy ez az intenzív barátság, meg a költészete, ez olyan alapvető részévé vált az én korai ifjúságomnak. A Ratkó József díjat a Hangsúly Művelődési és Művészeti Alapítvány a költő szellemi és művészi teljesítményének emlékére alapította 1993-ban. Az elismerést azok az alkotók kapják, akiknek életműve, értékrendje megkérdőjelezhetetlen, és Szabolcs-Szatmár Bereghez is sajátos kötődésük van. A díjat 2006-ban fogadta be a Szabolcs-Szatmár Bereg vármegyei önkormányzat. A 20. század a rendszerváltozás előtti évtizedeinek legjelentősebb alkotója a megyében, a vármegyében, Nagykálóvárosában Ratkó József volt, az ő emlékét örökítettük meg ezzel a díjjal, illetve örökítették meg ezzel a díjjal, aztán ezt a díjat a megyei önkormányzat örökbe fogadta, és így már a megyei kitüntetési rendszer részeként, irodalmi díjként szerepeltetjük ezt a társadalmilag alapított kitüntetést, elismerést, és nagyon örülünk, hogy ezzel minden évben olyan alkotót tudunk elismerni, akit a szakmai zsűri, a társadalmi zsűri arra érdemesnek talált, így lesz ez ebben az évben is. Finta Éva 17 évesen kezdett írni, 1972 óta pedig folyamatosan publikál, főként verseket. Tanárként közép- és felsőoktatásban is dolgozott, verseit előszeretettel zenésítették meg. A jelentősebb feldolgozások Bárdos Lajos, Rózsa Pál, a kárpátaljai Krédó együttes és Dinnyés József nevéhez kapcsolódnak.